Jó estét, sziasztok! Mai példányunk egy KTM XC530R. Kap egy kis szervizet, olajfilter, levegőfiltercsere, valamint ki lesznek cserélve a kerekek, elől is, meg hátul is. Ha minden igaz, holnap reggelre megkapom az új lánckereket előre és hátulra. Vissza lesz alakítva teljesen enduróra, hogy vasárnap tudjunk egyet baszatni vele. Úgyhogy javaslom, kezdjük is el. Nos, kezdjük hát az első kerékkel. Fényforgács, a kedvencem. Hol nyert? Néz ki. Na jó. Tehát kimérünk először 0,6 litert, majd 0,9-et. Ahogy a 0,6 liter megy a motorrészhez, a váltóhoz pedig a 0,9. Az előbb ugye nagyon faszán letörtem, szerencsére lefagyott a GoPro, úgyhogy nem láthattátok. Szittam mindent is, amit lehet. Amíg nem érkezik meg a másik, addig akinek lesz, annak jó lesz, mivel az én szarom, ugye? Másik pedig ugye, a szorít. Action Fluid, levegőfilter, elmosva, bekenverve a szarra. Én úgy szoktam csinálni, hogy ez a műanyag rész, mivel felfektettem a szivacsot, bezsírozom. Be van zsírozva ott a felső része is a műanyagnak, és így fogom összecuppantani. Na, körülbelül össze is állt a dolog. Még amit nem vettem fel a videóra, az az első féktárcsának a védőműanyagja. Higgyétek el, hogy én raktam föl. Az aksi természetesen le volt merülve, a rugásra azonnal indult, már nem szenvedtem vele, hogy fölvegyem. Még fölkerül a haspáncél, és hajrá! Köszönjük, hogy megnéztétek, ha tetszik, akkor iratkozzatok fel, adjatok egy lájkot. Hajrá!